Semmit sem tudsz a létezésről. Semmit sem tudsz önmagadról. Pedig ez a létezés hozzád legközelebb eső pontja. Ha csak nem saját lényeddel kezded a megismerést, sosem fogod megismerni a létezést. Ez a kezdőpont, és mindent a legelején kell elkezdeni. Osho. Szeretettel köszöntelek, Kristóf István vagyok. 1992-ben egy Gary Chapman nevű író úriember kidolgozta, hogy az emberek 5 módon, 5 nyelven tudják kifejezni szeretetüket mások felé. Ezen 5 szeretett nyelv közül talán az érintés a legfontosabb. A tantra és a jóni masszázs az egyik kulcsa lehet a minőségi érintésen keresztüli önszeretet alapú öngyógyító folyamatoknak, és ezzel együtt a mély lelki fejlődésnek. Tarts velem ebben a videóban, és még több mindent elárulok neked önmagadról. Köszönöm. Az 5 szeretett nyelv, azaz miként adhatunk és miként kaphatunk szeretetet. Első, elismerő szavak. Második, minőségi idő. Harmadik, ajándékozás. Negyedik, szívesség. 5. testi érintés. Gary Chapman nyomán. Érintés minőség. A tantra masszázs és a hozzá kapcsolódó jóni masszázs a szeretett nyelvek közül a testi érintéshez kapcsolódnak. Ám a testi érintésen belül is a minőségi érintés kategóriájába érdemes sorolnunk őket. Finom és lágy érintések sora vonul végig a testen, és szinte minden négyzetcentiméter benne foglaltatik a test teljes felületéből. Ezzel együtt tehát a szeretet talán legfontosabb nyelve, minden testi sejt felé közvetít ezáltal. A finomság, lágyság, érzéki érintés sokkal mélyebb lelkiségű, mint az egyszerű simogatás, markolás, paskolás. Így módon a lélek sokkal inkább megnyílik és enged utat az érzelmeknek. A szeretet, mint érzelem, így a lélek mélyére tud hatolni, és bekapcsolva az önszeretett folyamatokat, az öröm, gyönyör, emelkedett tudatállapot apró lépésein keresztül hatni kezd a lélek elakadásaira, blokkjaira, sérüléseire, azaz a megszerzett sebek gyógyulni kezdenek. Tudatalatti folyamatok, önszeretet, öngyógyítás. Valamennyire ez tudatosan is tapasztalható a feljövő érzelmek, emlékek, képek szintjén, ám javarészt a tudatalattiban zajlik. Öngyógyító és rezgés szintemelő hatása által feloldódnak a blokkok, gyógyulni kezdenek a megszerzett sebek. Az önszeretetből merítő kisugárzás többszörösére nő, amit a környezet azonnal érzékel és vissza is jelez. A csakrák szintjén ez főleg a szakrális vagy szexcsakra szintjén kapcsol be energiatermelő folyamatokat, majd ezen energiákat a vendég és a masszőr tudatosan és tudattalanul a szívcsakra felé kezdi áramoltatni, azzal együtt, hogy a szívcsakrában is termelődik önszeretet energia. A 2 csakra összekapcsolódik és megkezdődik az öngyógyítás, öngyógyulás, rezgésemelés. A test így hat, így üzen a léleknek, így segít a lélek gyógyításában. Az öröm, a gyönyör, az apró orgazmusok, az érzékiség egyre fokozza a tudatállapotot,
emeli a befogadó készséget, úgy a masszázs alatt, mint a többszöri alkalmak során kapott masszázsok között is. Fejlődő erogén területek. Tehát az örömre, a gyönyörre, a tudatállapot emelésre és ezek által az orgazmuszkészségre erősen hat a masszázs. Az erogén zónák kezdetben a test felületének egyes pontjain lelhetőek fel, míg több masszázs után ezek egyre nagyobb területeket foglalnak magukba, míg már nem a teljes felület erogén zónává alakulhat, ahogyan hónapról hónapra fejlődik eme befogadó hajlam és képesség. Ezzel a növekvő felülettel együtt az orgazmuskészség is szinte a teljes testre ki tud terjedni, és végül a test minden sejtje orgazmusra alkalmassá válik. Lelki mélységek, szívtudatosság. Lélekszinten haladva pedig ez még kiterjedtebb tud lenni, és testen kívül is érzékelhető lehet a gyönyör számos formája és megélése. Itt már nem egyszerű testi folyamatokról, idegrendszeri megtapasztalásokról beszélünk, hanem lélek szintjén megtapasztalható gyönyörről. Ezek pedig már a mély folyamatok útjelzői, melyek megmutatják a lelki mélységekbe jutást és az azon belüli egyre nagyobb terek megtapasztalását. Ekkor megtapasztalhatjuk, és így megérthetjük, mit is jelent a befelé figyelés és befelé haladás, a mélyülés, a mély folyamatok tudatosságának növekedése. Megérthetjük, hogy a külső világ, a felszínesség mi apró részlete az életünknek, és a tartalmas és minőségi folyamatok, történések, tapasztalások a befelé haladás útján érhetőek el igazán. Itt érkezik meg a szívtudatosság útjára lépés és haladás emberi életünkben. Az emberiség ezen irányban kap komoly támogatást most, ha képes tenni önmagáért, lelki folyamataiért, szívtudatosságáért. Kilépés és továbblépés. Ehhez viszont az elavult, maradi és kicsinyes társadalmi elvárásokat, vallási elakadásokat, egós félelmeket el kell engedni, felül kell emelkedni ezeken, és valódi tettekre kell sarkalnunk magunkat a magunk érdekében. Ebben szeretnék magam is támogatást nyújtani, hiszen én már járom ezt az utat jó pár éve, és tapasztalom a gyors fejlődést és változásokat, melyek valójában önmagunk szabadságához vezetnek, és így a boldogságunk és szeretetünk felé visznek egyre közelebb és közelebb. Köszönöm, hogy velem tartottál, fényeltelő napot kívánok. Ölellek, Krist. Ha tetszik a videó, akkor iratkozz fel a YouTube csatornára. Ne felejts el rányomni a felfelé mutató kézre sem, hálásan köszönöm. Emellett figyelmedbe ajánlanám az ingyenes hírlevelet, amire bármikor feliratkozhatsz. A videó alatti leírásban megtalálod a linket, sok más hasznos lehetőséggel együtt.